Zsuzsi vagyok. A mai nap elkezdem az új videósorozatomat, aminek azt a címet adtam, hogy útkeresők. Miért pont útkeresők? Hát azért, mert mindenki járja a maga útját, ugye? Van, aki tudja, merre halad, tudja, merre megy, tudja, mik az álmai, a céljai, viszont vannak olyanok, akik elvesztek, eltévedtek, és jelenleg nem tudják, hogy merre tovább, és ez teljesen normális. Szerintem ez mindenkivel előfordul. Úgyhogy gondoltam, ez a videósorozat lehetne egy kis lámpás az ő életükben. Úgyhogy ha te is így gondolod, akkor írd meg kommentbe majd. Szóval a mai nap gondoltam, arról fogok beszélni, hogy miért fontos a pihenés, az én idő, és hogyan legyünk jelen, miért fontos a jelenlét, és honnan származik a boldogság. Szóval gondolom mindannyiatok életében előfordult már az, hogy túlhajtottátok magatokat, túl sokat dolgoztatok, és elfáradtatok, kiégtetek. Ez teljesen normális, mindaddig, amíg bele nem kerülsz egy olyan ördögi körbe, amikor ezt nem veszed észre, és ez egy olyan minta, hogy egyszerűen nem tudsz leállni. És csak dolgozol, mert lehet, hogy nem tudsz szembenézni valamivel, nem akarsz szembenézni valamivel, és ez emiatt nem tudsz leállni. Úgyhogy ennek több oka is lehet, hogy miért használod a munkát figyelemelterelésnek, miért dolgozol olyan sokat, miért vannak ezek az akadályok az életedben. Viszont fontos megjegyeznem, hogyha nem szánsz időt a pihenésre, akkor egy idő után az anyatermészet rá fog kényszeríteni téged arra, hogy igenis itt az idő, hogy kicsit lepihenj, kicsit szünetet tarts, és az nem biztos, hogy odáig el kéne jutni, mert az már lehet fájdalmas is. Szóval, ha mindig csak adsz és adsz, akkor egy olyan energiahiány állapot fog kialakulni benned, amikor már mások energiát fogod elszívni. És ez az energia állapot bizony taszító lehet mások számára, mert ők energetikailag tudattalanul megérzik, hogy te hiányban vagy. Szóval ebben az esetben én azt tenném, hogy saját magamra irányítom a figyelmemet, a figyelem energiámat, és a saját erősségeimre, képességeimre, jó tulajdonságaimra, megnézni mindazt, miben vagyok jó, mi az, ami jól esik nekem, mi az, amit szeretek, mi az, ami éltet. Itt egy jó kis kérdés neked. Te többet dolgozol, mint amennyit élsz? Vagy ha a munkád éltet, akkor azzal nincs gond. Viszont ha nem éltet, akkor az már bizony járhat gondokkal. Úgyhogy ezért tartom fontosnak, hogy időt szálljunk a pihenésre és a jelenlétre. Szóval mi az, ami éltet téged? Most nagyon sokaktól hallottam már azt, hogy jaj, de hát én elvesztettem az egyetlen egy szerelmemet, kiskutyámat, boldogságom forrását, és most itt ennyi, kész vége, nagyon ki vagyok, ennyi volt, és ez is létre tud hozni egyfajta hiányállapotot az életünkbe. Hogy ezt a hiányállapotot ellensúlyozzuk és kiegyensúlyozzuk. Most kicsit megállok. Szóval, hogy ezt az energiahiány állapotot megszüntessük és kiegyensúlyozzuk, ehhez azt kell, hogy a saját boldogságodat megtalálod. De mégis honnan származik a boldogság?
Mégis hogyan tudom ezt megtenni? Van, aki felszínesen érzékeli, van, aki vesz mondjuk egy új kutyát, vagy talál egy másik szerelmet, egy másik párkapcsolatot, vagy épp vesz egy új kocsit, egy új telefont, vagy bármit. És az igen, egy ideig, óráig az működik is, de hogyha folyton folyvást csak is ezzel a kis pici energiaforrásokkal töltjük magunkat, akkor az nem húzamos, az nem fog folyamatos lenni. Azt sem mondom, hogy az élet az mindig fenékig tejfel, hogy ez mindig örömteli és boldogságos, mert nem az. És ezért fontos az, hogy megnézzük ezt a témát kicsit mélyebbről, és megnézzük azt, hogy valóban honnan származik a boldogság. Szóval én ezen elmélkedtem egy ideig, és arra jöttem rá, hogy a boldogság az te magad vagy. Mert honnan jöttünk? Lejöttünk a forrásból, ahol csak is a feltétlen nélküli szeretetet és boldogságot és szabadságot érzékeltük. És azért jöttünk ide, hogy tapasztaljunk, és érzékeljük a hideget, a meleget, az ellentéteket, a jót és a rosszat. Ezért nem lehet folyamatosan a boldogság állapotában lenni, viszont hogyha húzamosabb ideig a negatív energiahiány állapotában vagyunk, az bizony nagyon, nagyon le tud minket meríteni, és másokat is, a környezetedet is ezzel le tudod meríteni, mérgezni tudod. Úgyhogy a boldogság az tényleg az te magad vagy. Fedezd fel, hogy neked mi az, ami téged éltet. Mik a te erősségeid, mik a te jó tulajdonságaid, mi az, amit te szeretsz csinálni, mi az, ami éltet téged, mi az, ami téged hajt, mi a te hajtóerőd. Mert hogyha ezeket megtalálod, és ezeket kezded el használni, akkor bizony töltekezel. És hogyha azt csinálod, amit szeretsz, akkor a jelenben tudsz lenni. Próbálj a jelenben lenni. Minél több időt a jelenben tölteni. Én például nagyon szeretek rajzolni, festeni, kreatívkodni, zenélni, énekelni, táncolni. Ezek mind-mind töltő jellegűek, és mind-mind ilyenkor mindig saját magamon van a fókusz. És nem pedig az, hogy jaj, most elvesztettem az egyetlen egy boldogság forrásomat, és most itt a vége, fussál véle. Tehát ilyenkor nem vagy jelen, ilyenkor vagy a múltban jársz, vagy a jövőben. Tehát mindenképpen ezt kell megfontolni. Szóval az érték, az benned van. Az a gyönyörű, szép fény, az a gyönyörű, szép csoda, a csoda az te vagy, a csoda benned van, és a boldogság is benned van. Ha azt hiszed, hogy más tesz téged boldoggá, az igazából egy illúzió. Szóval a boldogságot igazából mások tükrözik vissza ránk, tehát saját magunk boldogságát tükrözik vissza ránk a szeretteink, barátaink és a körülöttünk lévő emberek és a környezet is. Ugyanezt történik negatív érzelmekkel is, hogyha mondjuk feszült vagy, akkor lehet, hogy a feszültséget fogják visszatükrözni, hogyha a feszültséggel közelítesz meg valakit, akkor valószínűleg az ő válasza is feszült lesz, vagy támadással, valakit megtámadsz, valószínűleg ő is védekezni fog, és támadással fog válaszolni. Ugyanez van a boldogsággal is. Ami benned van, az van kint. Tehát ami bent, az van kint úgy bent. Úgyhogy remélem ez segítségetekre szólt, és remélem, hogy ez inspirált titeket arra, hogy legyetek jelen, és nézzetek szét a világban, és inspirálódjatok. Köszönöm szépen, hogy meghallgattatok, és remélem, hogy következő alkalommal is velem tartotok. Sziasztok, puszi!